Jó reggelt kívánok mindenkinek, dobro jutro želim svima. Szeretném jelezni, hogy nem akarok gyakorlatot csinálni abból, hogy minden pénteken ilyen korán reggel ide citáljam magukat, de az élet egyszerűen úgy hozta, hogy a múlt pénteken is és ma is adódik mondandó, és a napok olyan zűrzavarosak és olyan teliek, hogy időben kell hozzáfogni a feladatok ellátásához, hogy az ember az este végéig, vagy estig mindennek a végére tudjon jutni. A Vajdasági Magyar Szövetség arra törekszik, hogy egy hiteles politikai párt legyen. Mi a hitelességnek a mértéke? A hitelességnek a mértéke az a komolyság, ami abban nyilvánul meg, hogy az ember elmondja, hogy mire készül, elmondja, hogy mit kíván megtenni, ehhez kér legitimitást, fölmutatja, hogy kikkel próbálja ezt a feladatot ellátni, és időről időre elszámol azzal, amit sikerült neki elvégeznie. Ezt tettük most, ugyanis 5-én, tegnap előtt este, a Vajdasági Magyar Szövetség elnöksége áttekintette azokat a jelentéseket, amiket a tartományi és az önkormányzati munkával kapcsolatban összeállítottunk, ugyanis bármennyire is furcsának tűnik, az aktuális tartományi, illetve önkormányzati mandátumnak a felén vagyunk. Emlékeztetni szeretném önöket arra, hogy 2 évvel ezelőtt, valamikor július végén alakult meg a tartományi parlament, illetve azt követően a tartományi kormány, és valamikor augusztus 20-a környékén alakultak meg az önkormányzatok, az önkormányzati testületek, tehát alapjában véve 2 év múlt el az alakulástól errefelé. Ez egy olyan pillanat, egy olyan választó vonal, amikor mindenféleképpen mérleget lehet vonni, és el lehet számolni, el kell számolni azzal, hogy hol állunk azoknak az ügyeknek a képviseletében, azoknak az elképzeléseknek a megvalósításában, amikről a kampányban beszéltünk, és amihez a szavazó polgároknak a támogatását kértük. Ezek az anyagok elkészültek, ezeket az anyagokat a Vajdasági Magyar Szövetség elnöksége jóváhagyta, és ezek az anyagok mától kezdve, ettől a pillanattól kezdve elérhetőek mindenki számára, ugyanis fölraktuk őket a Vajdasági Magyar Szövetség honlapjára. Csilla, kérném szépen, hogy ezt mutassa is maga meg. Ezek az anyagok nem a teljesség igényével készültek, de mindenféleképpen azokat az elemeket tartalmazzák, amelyek jellemezték ezt a 2 évet. Még mielőtt pár mondatot mondanék, egyáltalán nem szándékozva átmesélni az anyagot, mert az anyag az fönn van és végignézhető, 2 dolgot szeretnék mindenféleképpen aláhúzni, elmondani. Az egyik, ez a 2 év borzalmasan nehéz 2 év volt, mert emlékeztetni szeretnék rá, egybeesett gyakorlatilag a koronavírus elleni küzdelemmel. Egyrésztről, másrésztről pedig egybeesett azzal a hihetetlen nyomással, aminek ez a térség és az általunk vezetett önkormányzatok jelentős része ki volt téve a migrációs krízis kapcsán. Ezzel kapcsolatban szeretném kihasználni az alkalmat és elmondani, hogy nagy öröm a számomra, hogy a tegnapi nap folyamán Belgrádban sor került a külügyminiszterek értekezletére, ahol a szerb, a magyar és az osztrák külügyminiszter volt jelen. Annak érdekében, hogy egységes katonai, bocsánatot kérek, rendőri és műszaki erő jöjjön létre Szerbia déli határán, annak érdekében, hogy ott lehessen visszafogni a migrációs nyomást. Ez nekünk elemi érdekünk, és a mi számunkra létkérdés az, hogy ez a vállalkozás sikeres legyen. Az a helyzet, aminek ki vagyunk téve, ami azt eredményezte, hogy ebben az elmúlt pár hónapban, az idejében közel 200 000 ember gyalogolt itt végig rajtunk.
Ezt már nem bírjuk tovább, mert most már idestova közel 10 éve tart. A Vajdasági Magyar Szövetség jóformán az egyedüli politikai erő, amelyik ezt folyamatosan problémaként jelezte, és folyamatosan azon dolgozott, hogy ezt a helyzetet valahogy kezelni tudjuk. Nagy öröm a számunkra, az én számomra is emberileg nagy öröm, hogy végül is létrejött egy olyan erőtér, amelyik Szerbiát kirántotta abból a helyzetből, amiben volt, hogy egy nyomásgyakorlásnak, egy zsarolásnak, egy elvtelen eljárásnak eredményeképpen elszenvedője volt ennek az egész folyamatnak. Azt remélem, hogy ez a helyzet ez változni fog, és azt remélem, hogy föl tudunk lélegezni, és vissza tudunk térni a normális kerékvágásba, az életünk normális kerékvágásába. Azt is remélem, hogy a rendőri szervek eljárnak majd, és összeszedik mindazokat, akik szervezték, akik bonyolították, akik intézték ezt az egész folyamatot, mert látjuk az utcán, hogy ez hogy működik. Mi nem voltunk és nem vagyunk idegengyűlölők. Nem is leszünk soha. De a mi érdekeink azok prioritást kell, hogy élvezzenek, illetve a törvényesség az mindig prioritást kell, hogy élvezzen. És ennek a visszaállításába reménykedünk most. A másik dolog, amiről szeretnék 2-3 mondatot mondani, mert jellemezte az elmúlt 2 évet, és jellemzi a mai napokat is, a mai napot is, az a határhelyzet. És most nem a személyi forgalomról akarok beszélni, hanem a teherforgalomról akarok beszélni. Abban a helyzetben, amikor olyan nehézségekkel küszködik a gazdaság, mint amikkel küszködik az energiaárak, a szankció, az ellátási problémák miatt, az ellátási láncok megszakadása és fönntartása miatt, akkor megengedhetetlen, hogy 48 órát kelljen a kamionoknak a határon várni. És most sajnos ez a helyzet. És még el lehetne mondani, igen, Magyarország határa Schengeni határ, de az a probléma, hogy Magyarországról kifelé kell 48 órát várni. Ez egy tarthatatlan helyzet. Nincs erre magyarázat. Abban a helyzetben jutottunk el, hogy azt mondjuk joggal, hogy soha a két ország közötti viszonyok olyan jók nem voltak, mint most, és az a helyzet, hogy ilyen gyalázat a határokon, se a személyforgalom, se a teherforgalom vonatkozásában a büdös életben nem volt. Nincs erre magyarázat. És ezen nem segít az, hogy újabb meg újabb sávokat meg határátjelőt nyitunk, csak egyedül annyi a különbség, hogy több helyen kell ugyanannyit várni. Nem gondolom, hogy ez eljárás, szerintem el kellene kezdeni dolgozni. Azt látjuk folyamatosan mindannyian, mint hogyha egy ilyen csendes sztrájk volna. És ezt tapasztaljuk, mert hogy járunk ott át, és látjuk. Nem a határvédelem ellen vagyunk, nem Schengen ellen vagyunk, nem a jogszerűtlenségnek a felszámolás ellen vagyunk, hanem azért vagyunk, hogy normálisan tudjunk élni és mozogni. Ezek a jelenségek reményeim szerint változni fognak, de jellemezték ezt az elmúlt 2 évet. Ami a tartományi és az önkormányzati jelentéseket illeti, így néznek ki összekötve, fönn vannak a honlapon. Nem szeretném őket átmesélni, azt mindenféleképpen szeretném elmondani, hogy tartományi szinten a Vajdasági Magyar Szövetségnek 21 tisztsége van. Titkárságokban, parlamentben, kormányban, illetve tartományi alapítású intézményekben, és ezeknek a szubjektumoknak a jelentése van benne ebben az anyagban, amit önök át tudnak majd nézni. Én csak szemelvényeket szeretnék belőle mondani, amiket talán a legfontosabbnak lehet apostrofálni, vagy pedig mondani. Például az, ami hihetetlenül fontos és mindenféleképpen elmondandó,
hogy folyamatosan évről évre növekedett a tartományi költségvetés mintegy 12-13%-kal évente. 20-ban 72, 21-ben 83, 22-ben pedig 95 milliárd dinár volt. Ez a mozgástereket is meghatározta. Az oktatás kérdése, az oktatási intézményekben a munkaföltételek biztosítása és javítása az egy kiemelt prioritás volt. Majdnem 750 millió dinár került különböző pályázatoknak a keretein belül szétosztásra a különböző intézményekben. Amit nagyon fontosnak tartok ebből a szférából, az az, hogy sikerült lefedni a teljes elemi iskolai vertikumot minden egyes osztályban, minden egyes tantárgyra legalább egy tankönyv van, nem csak magyar nyelvön, nem csak magyar nyelven, hanem a pedagógiai intézet ugyanezt a munkát ellátta a szlovák, a horvát, a ruszin, a román és a bunyevác nyelv vonatkozásában is. 70 kézirat került fordításra, lefordításra, és ebből 18 magyar, 14 szlovák, 17 horvát, 15 ruszin, 6 román nyelvű és 2 magyar nyelvű oktatási segédanyag lett jóvá hagyva, illetve kinyomtatva. Én ezt nagyon fontosnak tartom, mert utolértük magunkat az új oktatási programmal kapcsolatban. A reálszférában a mezőgazdaságot szeretném külön kiemelni, ahol folyamatos volt a különböző támogatási formáknak a biztosítása. Erre most különösen nagy szükség van, és szeretném az önök figyelmébe ajánlani a mezőgazdasági alapnak a most is futó pályázatát, ahol 1%-os kamattal lehet hosszú lejáratú fejlesztési hitelekhez jutni. Ami az önkormányzatokat illeti, a Vajdasági Magyar Szövetség 30 önkormányzatban van jelen. Az, hogy jelen vagyunk Szabadkán, meg Topolyán, meg Kishegyesen, meg Adán, meg Magyarkanizsán, ezt mindannyian tudjuk, de ott vagyunk Pancsován, Kevevárán, Belgrádban, Ürögön, Mitrovicán, Rumán és Indián. És ezek a beszámolók, ezek a jelentések gyakorlatilag fölölelik az összes önkormányzatot, mind a 30-at, ahol jelen vagyunk. Én nem kívánok szemelvényeket kivenni ebből a jelentésből, de azokat az elemeket tartalmazzák, amik a Vajdasági Magyar Szövetség tevékenységéhez kötődnek. Tehát nincsenek benne olyanok, amikkel, mint más tollával ékeskednénk, hanem olyanok vannak benne, amik azért valósultak meg, mert mi ezt fontosnak tartottuk. Benne van például a szabadkai könyvtár felújítása, a homlokzat felújítása, ami a mi projektünk volt. Benne van a szabadkai városi könyvtár olvasótervének a kialakítása, amelyik a mi projektünk volt. Benne van például az Y-nel elágazáson annak a két fölüljárónak a kiépítése, amiért mi küzdöttünk és amit mi csináltunk végig. Benne vannak a különböző palicsi fejlesztések, amiket mi csináltunk végig, és amik nélkülünk nem valósultak volna meg. De benne van rengeteg olyan rendezvény, amit a mi embereink csináltak végig, nem csak Szabadkán, hanem az összes önkormányzatban. Azt lehet elmondani, amikor összeadjuk ezeket a jelentéseket, hogy mintegy 660 olyan tartalom van, ami a Vajdasági Magyar Szövetség tevékenységéhez kötődik az elmúlt két évben, és durva számítás szerint önkormányzati szinten mintegy 38 milliárd dinár került megmozdításra ezeknek a projekteknek a megvalósítása érdekében. Ezek vannak fönn a honlapon, ezekkel próbálunk elszámolni, és ezeknek a leellenőrzését ajánljuk, kínáljuk mindenkinek, javasoljuk mindenkinek, mert azt gondolom, hogy ez nekünk is fontos, meg mindenki más számára fontos, aki meg kitüntetett bennünket a bizalmával. Akkor, amikor 5-én erről a jelentésről beszéltünk, akkor szóba került a jövő évi költségvetés kérdése is. A Vajdasági Magyar Szövetség ott, ahol abban a pozícióban van, hogy tervezheti, jelentősen befolyásolva a jövő tervezést, vagy ő maga tervezheti, arra fogunk törekedni, hogy a
prioritások működését tudjuk biztosítani. Egészen biztos, hogy nagyon nehéz év előtt állunk, egészen biztos, hogy sok mindent, amihez normálisként hozzászoktunk, át kell értékelnünk. Egészen biztos, hogy másfajta prioritásrendszert kell összeállítanunk, mint amihez hozzászoktunk. Arra fogunk törekedni, hogy az intézményeket, illetve az intézményekben levő embereket, illetve tartalmakat biztosítsuk. Azon fölül, amire jut, azokat szintén priorizálni fogjuk, de azt gondoljuk, hogy arra kell készülni, hogy a megszokott tempótól valószínű, hogy el kell, hogy tekintsünk az előttük álló évben. Köszönöm szépen a megtisztelő érdeklődésüket. Izvoli, te tessék, hogyha van valakinek kérdése. Igen. Igen. Az első kérdés, hogy mi történt július közepe óta, ami a köztársasági hatalomba való részvételről való egyeztetést illeti, és a koalíciós megállapodás tekintetében. Talán elhúzódik a kérdés, hogy mi a véleménye arról, hogy nem alakult meg a köztársasági kormányi mindenhajtó hatalom. És harmadikként, mi az álláspontja ezzel a gyakorlattal kapcsolatban, hogy rendre lerövidül a köztársasági hatalom mandátuma, 4 éves mandátuma, a ciklus nem teljes. Köszönöm. Igen. Újabb beszélgetés a nyártól errefelé a kormányban esedékes szerepvállásunkkal kapcsolatban nem volt. Nekem más témák apropóján, elsősorban a regionális szeméttelep témájának kapcsán lesz szerdán találkozom a miniszterelnök asszonnyal, illetve a kijelölt kormányfőjelölttel, de akkor nem elsősorban erről fogunk beszélni, hanem erről a konkrét témáról. Ami a mi álláspontunkat illeti, az változatlan. Mi továbbra is arra készülünk, hogy a végrehajtó hatalomnak államtitkári szinten legyünk a részesei, ez eddig bevált. Ezzel kapcsolatban van egy elvi megállapodás, és ennek az elvi megállapodásnak a realizálására készülünk. Aggodalommal tekintünk arra, vagy tekintek arra, hogy mind kevesebb és kevesebb a rendelkezésre álló alkotmányos idő a kormány alakításra. És nagy tragédiának tartanám, hogyha belefutnánk egy alkotmányos krízisbe. Ami abban az esetben következhet be, hogyha az alkotmányos időhatárokon belül nem alakulna meg a kormány, az automatikusan újabb választásoknak a kiírását jelenteni, újabb hónapoknak az elvesztését jelenteni. Ennek az egész problémahegynek a tetejére még egy olyan közéletet eredményezne, amelyik nem a problémák megoldására, hanem a feszültségek szítására összpontosulna, mert hogy a kampánynak mindig ez szokott lenni a velejárója. Én a magam részéről, mi a magunk részéről arra készülünk, hogy ez nem fog bekövetkezni, és hogyha az utolsó pillanatban, akkor az utolsó pillanatban nem létre fog jönni a kormány. Van ebben az országban erre már, volt erre precedens, hogy 3-12-kor választották meg a kormányt, mielőtt lejárt volna a mandátum. Reméljük, hogy ez nem így fog lenni. Ami a mandátumoknak a lerövidítését illeti, ezzel kapcsolatban se tudok semmi újat mondani. Nem véletlenül van előrelátva a 4 éves mandátum, az azért van előrelátva, hogy az addig tartson. Csak rendkívüli állapotokban lehet mondjuk a 4 évnél rövidebb nálunk. A normális az, hogy 4 évnél rövidebb, és csak rendkívüli esetben történik meg az, hogy 4 év. Ez hatalomgyakorlási technika kérdése. Ennek, mint ahogy mindannyian tudjuk, igazából soha nem volt működésbeli, vagy általában nem volt működésbeli indoka, hanem hatalomgyakorlási eszközként került használatra. De ez így van az elmúlt 30 évben, közel 30 évben, vagy több mint 30 évben, amióta több pártrendszer van Szerbiában. Nem jó. Azt gondolom, hogy a stabilitáshoz, a kiszámíthatósághoz hozzátartozik a 4 éves mandátum. Köszönöm szépen!
Köszönöm, Kálipa. Elszorom a papírjaimat. Mindjárt jövök majd, jó? Mindjárt jövök.